Van ez a könyv, amit mondtam neked, a zsebre való, mindig a zsebembe teszem, és megyek vele, életemről szól, indul egy fiatalember, előtte zöld, kék a föld, a látást, reménykedik, utána meg jön a nagyon kemény asszály korszak, próbálkozik valahogy megtalálni magát, aztán itt a választás, hova megy, hova indul, és itt ez a térkép, a világ térkép, amit mutatja a távolság, az a két számok között lehet összeadni, és akkor tudod, hány óra van bárhol. És akkor így megy az ember meg tovább, és akkor ide találja magát, ebben a nehéz környékén, itt az a Hollandia, itt van a holland zászló. De ez egy olyan, mint egy kés, tehát nem az olyan önmaga a választás, hanem ez kényszer valahogy. És így egyedül az ember, senki, szenved. Irakból jöttem, és ott Irakban nem lehetett jelentkezni a Művészet Akadémiához, mert ilyen politikai háttere volt az egésznek. Nem voltam ebben a párt, ahol irányította az országot. De nem tudtam feladni a dolgot. Mindig maradt bennem, és így újságban dolgoztam, mint illusztrációs, de eddig nem tanultam, de elfogadták a munkámat egyébként, és mindent tettem, hogy a művészetet megtanulni akadémikusan. És így próbáltam, utaztam meg, mit tudom én, az, hogy hogyan jöttem Magyarországra, ez is egy hosszú utat, de én ismertem meg Kondor Bélát, és ott ragadtam. Ott akartam tanulni nála, mivel magyar, és minden próbáltam tudni a magyar művészetről, meg mit tudom én, és volt lehetőségem jönni Magyarországra. De ebben a célban, hogy Kondor Bélához megyek. De amíg Magyarországra elkezdtem, már ő meghalt. Magyarországon kaptam egy szívinfarktus, nagyon fiatalon, 24 évesen, ami meg is műtötték, ez egy 5. műtét volt a világon. Nem volt ilyen, mert a szívben volt. Így gyorsan le kellett vágni párt a szívemből egy darabot, a balkamrát, és én 1,5 éve voltam kórházakban. Budapesten, Balatonfüreden, Tihán, meg mit tudom én. És így lecsökkent ez a vágy, hogy tovább tanulok Magyarországon, meg a művészetet. De megy az idő, és valaki szólt nekem, ez nem megy tovább, mert neked ez az életed. És akkor volt egy szakkör, és
A mester volt Kurga György, neki köszönhető mindent egyébként, egy zseniális mester volt, és nagyon jó kapcsolatban voltunk, és ő nagyon segített, hogy újra tanulok. És így bementem a főiskolára, ezen aztán így indult. Voltak még nagyon sok magyar mester, aki hatott rám, aki segített ebben a pályázatban, és ezek még élnek, meg néhány meghaltak, és ezek nagy nevek. És meg példát is tudok mondani, és Dienes Gábor, Kőpál, ezek nem csak mesterek voltak, hanem a legközelebb barátaim voltak is. Voltak olyanok, mint Kukas mester volt. Egyszer, és ezzel soha nem fogom elfelejteni, amit mondott, egyszer ilyen karácsonyi bulit szoktak lenni a főiskolán, az egyetemen, és volt egy nagy képem, és ő mondta, hogy ó, milyen szép ez a kép, Móhi. És mondtam neki, mester, de ez olyan nehéz, szeretnék valahogy megoldani olyan része. Erre nagyon mérges volt rám, és mondta, a te képed. Én fogom segíteni neked, hogy megoldom neked a problémád, akkor mi a szereped? Hogy lehet művész? Tehát ez ekkora tanulmány volt, hogy hihetetlen. És tényleg már nem, igen, a kép az én képem, és a probléma az én problémám, és nekem kell megoldanom. Magyarországra érkeztem a 80-as évek elején, és ahogy mondtam, ez volt az a betegség, meg minden. Utána fölkerültem a főiskolára, illetve az egyetem most, és eddig 93-ig voltam ott, aztán történt, ami történt Magyarországon, az a rendszerváltás, meg minden. És már nem találtam magamat ottan valahogy, és el kellett jönnem majd ide Hollandiában. És itt kezdtem úgy, mintha nem szakadtam a művészettől, kezdtem ezzel tanítással, meg a festészettel, meg, és így mai napig ezt csinálom. A magyar művészek között éltem. Én nem voltam, ami kiesett. És én nőttem föl, velük együtt. Tehát az a korosztály, ahol vannak most nagy nevek ebből, és együtt működtünk. Soha nem szakadt a kapcsolatom a magyarsággal. Maradt, szinte erősödött. Nagyon sok magyar barátom jött ide hozzám látogatni, és én mindig ott voltam Magyarországon. Tehát ez más helyem volt Magyarországon. Innen megyek, oda megyek, és ott, mintha otthon vagyok. Úgy lettem Móhi, mert így a mindennapi életművészet között, tehát az akadémián, meg minden, és egyik barátom, nekem meg Mohaned volt a neve, és ilyen rövidítette, és mondta, hogy Móhi. Hát itt a Móhi csata. És onnan kezdődött Móhi. És így indult, és
maradtam Móhi, mai napig Móhi, itt Hollandiában elterjed a nevem Móhi, és maradtam Móhi, és büszke vagyok rá. Irak után én mentem több helyre, több országban éltem, meg próbálgattam magamat, de utána ezen Magyarországon hosszú életet éltem. Nyilvánvalóan szembesültem egy új kultúrával, egy új művészeti közegben, más gondolkodási mód, más elképzelés, és számomra ez egy ilyen felhívás volt, kihívás, sorry. És megpróbáltam nem elszakadni az egészből. Tehát próbáltam megérteni azt a kultúrát, az a viselkedés, ez a művészetet maga. Bár a magyar művészet nagyon különleges, valahogy zárt. Te képzeld el, Dienes Gábor mester, mikor nagyon nagy mély beszélgetésben vagyunk, azt mondja, én magyarul festek. És ez nekem volt egy új. Mi az, magyarul festek? Magyarul beszélek, magyarul érek, magyarul olvasok, magyarul hallok. De festek, mivel festészet, ez egy emberi tevékenység. Kellett nekem 20-30 év, hogy megértem, mit mondott a Dienes Gábor mester. Tényleg magyarul festenek a magyarok. De ez a magyar művészetet, mint hogy családi művészet. Az összes magyar művész az egy család. Ez tudnak egymással beszélgetni, lelkileg. És még maga az a program, ami zajlik, ez egy beszélgetés, ez egy intim beszélgetés, ez egy, azt se tudom, hogy jött ebben a nagy emberben a fejében ez az ötlet, hogy hozza olyanokat, ami szanaszét vannak szórva, és hozza ide művész az emberben, ember a művészben. Ez itt nem található. Az itt a művészet egy magánügy, ahol nincs sikered üzletelni, mit tudom én mit csinálni, maradt. Tehát nincs ez az együttműködés, ez a én keresem valakit, aki 30 éve nem találkoztam vele, és hozom össze, és önzetlenül adok neki minden. Ez egy óriási. Tehát ez a különbség, ez érthető. Néha, ha minden rendben, akkor tudja az ember festeni ilyen kellemes dolgokat, meg minden.
de amikor történt September 11, akkor nem hiszem valaki normális ember tudott normális életet élni, akár művész, akár nem. És így ebbe jön megint a művész az emberben és az ember a művészben. Tehát ez nagyon nagy dolgot megint indított bennem, aztán festettem ebből nagyon nagy sorozat. Egy nagyon jó helyen állítottam Hollandiában, egy óriási tömeg volt ott a megnyitón, és voltak olyan 50 kicsi kép, és össze van rakva 2 centiméter köztük mindenhol, és akkor óriási nagy képet festett össze a végén. És utána, tudod, ilyen magán problémák voltak, tehát ez a betegség, ami volt nekem, meg minden, és újra azt hitték, hogy diagnosztálták engem, no, valami tumor van a fejemben. A fájdalom jön mindenhol, minden irányba. Támad a fejemet, meg minden. És akkor jöttek ezek a kis képek, kicsi, és több fej van egy emberben, vagy egy fejben, meg mint tudom én, mert nem tudtam koncentrálni, hova nézek, hova tartom a fejemet, lefelé, fölfelé, oldalon, mit tudom én. És ebből akkor is indult nagy dolog, és ahogy mondtam neked, nekem a könyv is nagyon fontos. Én nagyon sokat olvasok, mindig volt a zsebemben egy könyv, és találtam azt is, hogy könyveket festek. Hát nyilvánvalóan létezik a könyv festészet, és mindenhol, de ezek különlegesek, mert ahogy kinyitod, ahogy alapozod, ahogy meg vannak csináltatva, és ez is nagyon nagy időt vitt el belőlem, tőlem, hogy ezt csinálom. Volt egy könyv, együtt, a nagyon jó barátom, Zelnyik József írta, Pokoljárás Mohival. Zelnyik József egy arisztokrata magyar ember, egy zseniális író, egy különleges személyiség, tény és való. És így szerintem egy nagyon-nagyon nagy könyv, egy óriási írás, egy olyan, én mondtam neki, ez egy olyan hosszú hajkó, egy tudat, egy tapasztalat, egy zseniális író, és így lett a könyv, és én nagyon boldog vagyok. A magyar közönség ugyanúgy, mint a művészek, a magyar művészek. Tehát ez, hogy vigyáznak a magyar művészetre. Itt nem csak a képzőművészetben, mindenben egyébként. És minthogy sajátuk. Tehát védik.
és ünnepelni tiszta szívből tudnak boldogulni a művésznek. És ez meg lehet fogni kézzel. Nagyon sok kiállítás volt Magyarországon, nagy ünnepség volt, de ez nem találod máshol. Itt van ilyen protokollosan jönnek az emberek, meg mit tudom én, más a megnyitő, más a ceremónia, de nem mint Magyarországon. Ott mintha házasság kötnek. Boldog. Ez egy népszerű valami. És így a művészet Magyarországon, szerintem. A művész az emberben és az ember a művészetben egy ötlet a barátomnak, Bondzsok István, aki nagyon jól ismertem. Együtt dolgoztunk egy műteremben egy évig, fiatal korunkban talán. És hiteles az egész. Volt egy olyan találkozásunk egy olasz barátommal, nála, és én mutattam a projektet, és a kiállítás, a megnyitó, meg a beszélgetés is, és felrakta a tévére. Tehát lehetett látni nagyban. Nem a Facebookon vagy valami, hanem a tévére, és egy óriási volt tényleg, és nem hitte el, azt mondja, ez tényleg ez Magyarországon van? És ez így csinálják? Mondom, igen, és ezt csinálják. És büszkén mondtam neki, én is leszek ott. Itt a helyem, itt, ezen a helyen, itt a műterem, itt találom magamat. Itt megoldom minden problémát a képben. Így tudok kontrollálni magamat. Ez a művészet számomra. Még ha Bondzsok Istvánnal 32 éve nem találkoztam, most így egyben, mintha tegnap találkoztam. Mintha nincs az a 33 év, 32 év köztem. Ez nem csoda, ez nem a művészet az emberben és az ember a művészetben. És így vége az életének, megint csak egyedül. Így. És akkor a zsebembe rakom, és megyek.